Szeretettel üdvözöllek. Szervusz, szeretettel üdvözöllek én is téged. Na, akkor szerintem beszélgessünk úgy, hogy így a életünk összefonódásától kezdve, hogy amikor először találkoztunk, vagy beszélgettünk, akkor mondjuk mondd el azt, hogy te mire emlékszel. Nem vagyok benne biztos, lehet, hogy most ez befolyásol, hogy küldtél egy fényképet a ZP-ből, vagy arról az időszakról, de amúgy nekem az rémlik, az a haj, az a megjelenés így általad, meg az az időszak. Tehát valahol így oda tájolnám be a találkozásunkat, de hát akkor még volt egyfajta távolság köztünk, szóval, hogy nekem az első ilyen erős emlék, ami így beugrik, az volt, amikor már mentem egyszer át hozzád egy ilyen valamiféle ilyen tanácsadás, meg mozgás, meg ilyenekkel kapcsolatban. Ilyen erősebb emlékem. Arról valami videófelvétel is készült, meg most így, hogy nézegettem. Azt még elő kéne köparni. Ja, valamelyik ilyen videódban láttam egyébként. Ja, majd megkeresem. Ja. Úgyhogy ez. Na és neked? Na hát nekem úgy volt, hogy Leander, még nem Leander Rising volt, hanem simán Leander, amikor így először láttalak téged valaha gitározni. Gergő barátommal mindig, amikor mentünk a koncertre, így ütöttük egymást, hogy Keci, nézd már, mit csinálnak azok, úristen, összefostuk magunkat, ahogy néztünk titeket. Meg mindig az volt az első gondolatom, hogy hát ez tök jó, eladom a gitáromat, én többet nem próbálkozom ezzel, mert hogy mondom, ez a szint, ez így elérhetetlen, megugorhatatlan. De azóta ezt a mentalitást már egy kicsit megváltoztattam, tehát nem azzal, hogy ha meglátlak gitározni, akkor elmegy a kedvem, hogy én sose fogok így, hanem inkább erőt próbálok meríteni, hogy ilyet is lehet, ilyen szintre is el lehet jutni. Neked ezen tudatosan kellett dolgozni amúgy, hogyha ilyen jellegű hatások értek, akkor az ne lehúzzon, hanem inkább előre? Igen, ezen kellett egy ideig, de aztán már ez is sokkal jobb lett. Mert az volt a durva, hogy most az interneten mondjuk, hogyha nem tudom, egy ázsiai kisgyerek is lejátszik bármit, az nem dobott meg annyira, de hogyha élőben láttam valamit, mondom, úristen, akkor igen, először úgy volt, hogy én sose jutok el oda. De ezen már sikerült változtatni, meg annyira király, hogy te, mint úristen gitáristen, láttalak a színpadon, eljutottam odáig, hogy utána egy szobában ülök veled és gitározunk együtt, és az kurva nagy volt. Meg amúgy arra is emlékszem, hogy életem egyik legmeghatározó pillanata volt, hogy metróban ülök nyugodtan, nézem a telefonomat, és akkor egyszer csak írtál. Mondom, úristen. akkor is úgy voltam még, hogy ilyen frasz, szóba állsz velem egy halandóval. Jó volt, igen. De jobb vagy te hogy éled meg most, hogy minden így abszolút a helyére került, és nincsenek szintek, se lejjebb-fejjebb oldalt sem erre, hanem hogy így... Ennek én nagyon örültem, hogy, mert arra gondoltam, hogy aki mondjuk ekkora isten császár valamivel, mint te a gitározásban, akkor valószínűleg az biztos nem jó fej, és te voltál az első ilyen példa erre, hogy te egy viszonylag híresebb voltál már akkor, és akkor egy teljesen normális ember ismertem meg, aki nincs elszállva magától, nem az, hogy mi van, geci, adjál békén, hanem hogy egy normális ember vagy. Érdekes szitu ez. Nekem inkább egyébként sokszor volt másfajta problémám ezzel, inkább volt szégyenérzetem emiatt a helyzet miatt, meg nehezebben is tudtam fölvenni, ugye nehezebben lendült át a kapcsolat egy ilyen szerepkörökből abba, hogy most tényleg akkor így odafigyeljünk a másikra. De ezt nekem is menet közben kellett így megtanulnom, hogy én is annyira fel voltam pörögve, hogy hiába próbáltam figyelmes lenni az ilyen dolgokkal is, meg ugye a hétköznapi dolgokban is, de ugye ezt le kellett lassítani, hogy a figyelem úgy el tudjon indulni minden irányból. És azért az felszabadító. Ja. Igen. És akkor elkezdtem járni hozzá gitározni, és az is tök király volt, de aztán most az új szintre emelkedett, amikor kitaláltam ezt a... És egyébként ezt én már régebben kitaláltam, hogy na majd én egyszer a
kedvenc zenészeimmel közösen akarok zenélni, csak az egy ideig ezt így tartogattam, hogy majd először bátorságot gyűjtök hozzá, hogy egyáltalán elmondjam, de hát aztán ez is kiderült elég hamar, hogy te is, meg Jozzy is ilyen fújó arcok, hogy persze benne vagyok, és akkor nem az, hogy győzködni kell, vagy nem tudom. Ez kurva jó volt, ennek is nagyon örültem. Hát ahogy azt a mellékelt ábra is majd, vagy már mutatja ennél a videónál, hogy ez teljesen kölcsönös volt, meg hogy ebből valami olyan sült ki, ami minden irányban nagyon sokat ad. Abszolút, ez egy ilyen váratlan ajándék volt. Ezért kell nyitottak lenni mindenre. Ja, tök jó crossover, hogy nekem a videózás meg az edzés az a munka, és a zene a hobbi, és neked meg így fordítva, hogy a zene a munka, és a edzés az a hobbi. És akkor ez így összetalálkozott. Ja. Igen, tudjuk húzni egymást, azt látom. Ja. Na és akkor, hát az úgy kezdődött, hogy először is kitaláltam ezt az albumot, hogy szeretnék majd egy ilyet, és akkor elkezdtem gondolkozni, hogy kedvenc zenészek, itt nyilván elsőként rád gondoltam, meg hogy milyen stílusú számok legyenek, azt is elkezdtem gyűjtögetni, és akkor hozzád már úgy mentem, hogy bemutattam, hogy ilyenek vannak, ez, és akkor amikor a Browningot mutattam, ami kicsit ilyen elektronikus, de full metal, akkor te egyből ez nagyon és akkor ez benned egy megmozdított valamit, hogy ez ilyen kísérleti egy kicsit, mert nem foglalkoztál még ilyen elektronikus hangzásokkal, meg ilyesmikkel. Olyan érintőlegesen, de hogy az egyből rezonált. Az biztos. Hát arra kristálytisztán emlékszem, amikor maga a tényleges alkotási folyamat elindult, hogy az mennyire könnyed és spontán és gyakorlatilag ilyen villámcsapásszerű volt. Ja, nekem olyan érzésem volt, hogy akkor megmutatom neked ezt a számot, így 15 másodperc után lenyomtad, eszembe jutott valami, és akkor mint egy ilyen őrült tudós elkezdtél mindenre alkotni, gitár, dob, minden, és akkor én így bólogattam, igen, ez jó, de így nagy részt így tényleg ilyen 90-95%-ban te így ontottad magadból a cuccot, úgyhogy ez nagyon jött. Nagyon izgalmas dolgok ezek is, és van ebben valami ilyen varázslatos, amikor két ilyen, nem tudom, energiaforrás, vagy elképzelés, vagy tehát hogy valami így, az ilyen megfelelő, meg jó találkozások így megtörténnek, és akkor minden csak így árad. Ezért is mondtam, hogy tényleg ez egy ajándék nekem abszolút. Hogy így leültünk, megmutattad, én is full emlékszem. Bocs, tehát így megvan, állj egy picit. És egyből beindult, és egyik ötletből jött a másik. Gyakorlatilag a dalnak a váza az első ilyen fél órában megvolt. Szerintem, vagy max. Egy óra. Tehát, hogy amivel idő ment el, az ilyen beállítások, meg ilyen pici keresés, de hogy így a nagyja az abszolút kigurult. Hát olyan nem is volt, hogy így megálltunk és akkor gondolkoztunk, hogy hát mi kéne még hozzá, és egyáltalán nem volt ilyen. Nem, egyáltalán tényleg nem. Akkor volt nekem egyedül csak, amikor a szólót csináltam, és nem volt állott, akkor kicsit ízé. Szóval valami, akkor más helyekre kellett nyúkálni, és az nem is volt. A végeredmény az kurva jó lett szerintem, de hogy ott volt egy kis elakadás. Hát meglátjuk. A korona most az közbe jött, de ne adjuk fel, így is videóhíváson keresztül minden megoldjuk. Alkalmazkodni kell. Ez úgy beindult, hogy ez már kész lesz most. Amikor ezt most felvesszük, nagyjából hát ilyen 3 hét múlva jelenik meg, vagy hogy mondtad? Igen, most már kevesebb, mint 3 hét, szóval... 3 hét. 2 hét plusz 5 nap, vagy ilyesmi. Hát ott még egy 24 órás ilyen játékterünk van, vagy hát 10x órás, de hogy kb. Ja. Beszéltem egyébként vagy hát írta Jancsi, nem tudom, tehát gyakorlatilag beszélhettünk róla szerintem bátran, mert az eddigi tapasztalataim alapján ő még olyat fog tudni így ebbe a kis levesbe beledobni, hogy így eléggé fasz a kis fűszer lesz, szerintem. Szóval, hogy ő azt mondta, hogy tehát így a hét végére így már lesz valami kézzelfogható. Mendre János, és
vele ilyen side project szintjén már elkezdtem dolgozni, és például a videóimnak található intro meg outrókat ő csinálta, a Fáraó klipet ő vágta össze néhány fotóból. Ő egy olyan arc az életemben, akivel úgy tudtam együtt dolgozni, hogy az elképzeléseimet így felvázoltam, leírtam, elmondtam akármi, mondta, hogy aha, jó, és aztán a végeredmény, ami visszajött, az várakozáson felül durva lett. Tehát, hogy a saját dolgait beletette, és abszolút imádtam mindent eddig, amit csinált. Hát remélem most is így lesz, ha nem, hát akkor nem. Hát akkor valószínű. De csodálkoznék, hogyha nem lenne az, hogy az érzésünk. Szóval valószínűleg mire ez a videó meg lesz, már ő is bőven érintett lesz. Amúgy ez nagy lendületet adott nekem ismételten, hogy te most kitaláltad, hogy ez, akkor jelenjen meg ekkor, akkor lett egy ilyen határidő, és akkor a többi számba is, akkor most már azokkal is elég jól állunk, nem sok van hátra, és akkor azt is próbálom, hát hogyha nem is akkorra, de hogy nem sokkal később legyenek majd kész azok is. Nem is feltétlenül baj, ha nem egyszerre jön ki, mert legalább nem az van, hogy így egyszerre rázódik, hanem egyesével szépen 2 hetente, 3 hetente, és akkor aztán meg ez a 3 szám egyben, ez a kis előzetes része az albumnak, vagy hogy hívják ezt, amikor csak 3 EP? 3. Kis lemez? Ja, igen. Hát figyelj, ez egy nagyon jó flow, úgyhogy ezt most ezt ütni kell. Tehát most tényleg mindenki így nagyokat ugrik, hát amit a Csóka Laci meg a Merci is csinál. Csak azok is nagyon jók, igen. Ja, az a projekt is úgy volt, hogy megbeszéljük, mit akarunk, átmentem Mercihez, gitározgattunk, pár témát kitaláltunk, átküldtük Lacinak, pár nappal később már úgy jött vissza, hogy teljesen kész dolgokat csinált, meg úgy tovább gondoltam, és akkor így dobálgattuk egymásnak, az is úgy haladt, hogy nagyon jó. Tök jó egyébként, hogy ez nem a mostani helyzetben kezdődött, meg indult el ennyire, hanem ez a lendület ez már megvolt. Igen, szóval igen. Meg most így, hogy egy kicsit több szabadidője van mindenkinek, hogy otthon kell ülni, és akkor mondjuk az utazás az felszabadul, több idő van gitározni is, vagy zenélni. Az biztos. Úgyhogy lehet otthon nyomni. Igen. Nézzük meg a sávokat, mert nagyon érdekes és nagyon izgalmas, és még én sem hallottam mindet egyébként, mert volt olyan, amit te csináltál ott magadban meglepetésként. Jó, nézzük meg.